Ahogy dr. Máté Gábor mondja, a trauma nem csak az, ami megtörtént veled és benned, hanem az is, ami nem történt meg, pedig meg kellett volna. Amikor nem vigasztaltak meg, ha sírtál, amikor kinevettek vagy elhallgattattak, ha féltél, amikor azt mondták, légy erős, ahelyett, hogy átöleltek volna, amikor soha nem hallottad, itt vagyok veled, látlak. Ezek apróságoknak tűnnek, de mély nyomot hagynak. Lehet, hogy egy szülő hiányzott, aki úgy igazán jelen van, vagy egy tanár, aki tényleg észrevesz, egy barát, aki azt mondja, nem vagy túl sok. Talán korábban senki sem látott. De most te láthatod magad. A fájdalmad érthető, a mintáid érthetőek. Így tanultál meg túlélni. Most viszont megadhatod magadnak azt a törődést, amit korábban nem kaptál meg.